csak az nézze, aki nem ivott nagyon sok sört és a fröccsöt, mert igen, hagyat esős. De ezt így ebben a formában nézzék meg oldalra, tessék! Ha hiszik, ha nem, hát higgyenek a szemüknek, ha nem hisznek a szemüknek, akkor legalább az adóbevallásuk legyen pontos. Oldalra repülnem el a repülőt! Gyönyörűek ezek a dobott torsok, fantasztikus, annyira pillanatok alatt pattan befelé a színba, nézzék, és nem áll meg, pörög, és pattan a gép, hihetetlen pontos mozdulatokat, szintén ott van, tessék, el van lépve a repülő teljes egészében, és már is indul belőle egy spirál, és vissza egy fenne figurál. Itt egyébként a magát a pilóta, tehát minden egyes időpillanatban tudnia kell, hogy hol van, milyen sebességgel repül, milyen magassággal, hogy túl ne lépje a repülőgép, túl nem léphető sebességét. De ekkora rutinnal már, ha szabad ezt mondani, bocsássák meg nekem, segre repüli ezt a repülőt, tehát mindannyian, akik repülünk egy ideje már megéreztük, hogy milyen az. Most a fotógépeket elővenni, mert nagyon-nagyon fotónak való behelyezkedés lesz, hölgyeim és uraim. Kattogjanak az orkihatosok és az elit Megriftelt azt mondja, figyeljetek ide, nyomjátok a pömbüvel a triptet. Hát jobban én nektek repülővel. Hát úgy fogsz füstölni, hogy szétállok fülöttel. Gyerekek, mutass még valamit Viriát, és akkor utána majd megtetszenek látni, beszélhetnek vele, illetve aláírásokat kaphatnak a Pétertől. Nagyon-nagyon közvetlen, aranyos jó ember, aki még nem találkozott vele. Kölcsön ne kérjenek tőle, mert két marha nagy kutyája van, én rám azt engedte rám. Mindegy. Tehát tessék meg, egy szintén oldalazva a repülőgép, laposan oldalazva tudják bennünket. Betartva, hogy egyetlen ember fölé nem repül a repülő. A fák fölött vettek, fák alatt vettek föl a repülőt. Mindegy fél méterről, hölgyeim és uraim, 350 km/h sebességgel. Ez 90 fok. Oda lehet tenni a szögmérőt. Nézd meg azt a függőleges szárat. Érted? Álljál meg egy picit, Peti, légy szíves, hogy tudják lemérni a srácok. Állj meg egy kicsit. Köszönöm. Igen, gyere vissza. Úgy. Tessék, látják milyen szófokat? Nagyon jó ember. Isten bizony. Komolyan. Megcsúfolja. 3 tengelyen egyszerre fordítani. Hihetetlen ez a figura. Halál pontosan ugyanott veszi föl,